Na várjál, beleülök sokat. Másikba, gyere, készültek le. Miért nem tudsz beleülni? Hát várjál, de be lehet. Hogy működnek ezek az ajtók? Másikon be lehet ülni. Betörő? A végkúlyok, nézd meg! Véget ide kell tenni, már kezelni kell. Ez a fék. Nehogy elinduljon öreg! Aha. Kormány. Öreg, adjál neki gázt! Le, föl. Ez így működik. Ez a másodpilóta. Ez a katapult. Kézifék behúzva. Ez az emelkedése. Hú, te hogy forognak a karok? Alfred, most megyünk föl. Le.